Több mint két évtizede indította el a Méltóság Mezeje kampányt a Magyar Hospice Alapítvány a gyógyíthatatlan betegek szenvedésének enyhítésére. A karcagi Mindig van remény daganatos betegekért alapítvány 10 éve csatlakozott a programhoz. Több mint két évtizede indította el a Méltóság Mezeje kampányt a Magyar Hospice Alapítvány a gyógyíthatatlan betegek szenvedésének enyhítésére. A karcagi Mindig van remény daganatos betegekért alapítvány 10 éve csatlakozott a programhoz. Azóta ősszel a karcagi Méltóság Mezeje helyszínén a Dériné Kulturális Központ előtt narcisz hagymákat ültetnek el az ünnepségen résztvevők. 10. alkalommal ünnepeljük ezt a nagyon szép ünnepséget a Méltóság Mezeje program keretében, amikor is ősszel narcisz hagymákat ültetünk, tavasszal pedig a gyönyörű virágzó narcisszokat leszedjük. Hát Karcagon, mivel nincs hospice ház, ezért az idősek otthonába visszük el, és ezzel köszöntjük az idősöket. Mit jelképez? Magába az életet és a szeretetet, az élet szépségét, ami azt jelenti, hogy tehát nem a halálról szól, nem a meghalásról, hanem arról, hogy az élet még tart, és addig kell szépnek lenni, addig kell gondoskodni egymásról is szeretni, amíg minden percet ki tudunk használni. A műsorban közreműködtek az Erkel Ferenc Alapfokú Művészeti Iskola magánének tanszakosai, és több szavalat is elhangzott. Beszédet mondott Szepesi Tibor polgármester és Nagyné László Erzsébet, a Kátai Gábor Kórház főigazgatója. Az emberi méltóság erősebb a szenvedésnél, az elmúlásnál. A méltóságot nem pusztíthatja el gyógyíthatatlan betegség, csak a reménytelenség. Az emberi méltóság ott kezdődik, amikor felismerjük és elfogadjunk, hogy életünk része az elmúlás. A szeretet és az emberi méltóság egy tőről fakad, ahogyan a narcisz szára és virága. Bánfalvi Eszter így fogalmaz: ne misztifikáljuk a rákot. Bár még mindig sokan megrettennek a szó hallatán, de ez ma már nem a halálos ítélet szinonimája. Nem tagadható, hogy sokan meghalnak miatta, de egyre többen nem halnak meg, hanem meggyógyulnak. Aki pedig kap egy daganatos diagnózist, annak az ijegység után vagy a fizikai és lelki hullámvölgyeket leszámítva, nem azzal telik minden perce, hogy ezzel foglalkozzon. Attól még, hogy rákos vagyok, még élnem kell. Dolgoznom kell, be kell vásárolni. Lehet, hogy sírok, de nevetek is. Sokszor épp a humor, akár a morbid humor az, ami segít elviselhetővé tenni a terheket. A rák tehát nem ír felül mindent. Amikor az emberi kapcsolatokat átjárja a kétség, megerősödik az egymásra utaltság érzése is. A megváltozott életállapot új gondolatokat hív belőlünk elő. Felnyílik a szemünk, és felszínre kerülnek a mélyebb összefüggések. Ilyenkor olyan értékeket vehetünk észre, melyek korábban nem játszottak a saját életünkben semmilyen szerepet, mert számunkra érdektelenek voltak. Ha ilyen helyzettel találkozunk, akkor rögtön új kérdésekkel találjuk szembe magunkat. Kérdésekkel, melyekre válaszolnunk kell. Vajon meglátjuk-e a rászorulóban, a bajba jutottban, a szenvedőben az embert? Tudunk-e felé empátiával fordulni? Tudatosul-e bennünk, hogy csupán néhány év vagy évtized választ el bennünket is attól, hogy tevékeny, cselekvő emberből akár magunk is kiszolgáltatott, vagy magatehetetlen idősekké váljunk? Ezekre a kérdésekre magunkban kell keresnünk a választ. Ehhez a kereséshez, a válaszok megtalálásához van szükség segítségre, összefogásra. Félünk a végső elmúlástól, mert a sikeréhes, teljesítményelvű, logikai alapokon nyugvó világ számára nem megmagyarázható jelenség ez. A gyermekekben még megvan a halál tényének feldolgozását megkönnyítő természetes nyitottság, de ezek a múló évek alatt fokozatosan törlődnek az emberek lelkéből. Feladatunk tehát, hogy a gyermeki nyitottságot megőrizve kell tanítanunk a felnövekvő generációkat
a szenvedés elfogadására, a földi élet véges voltára és arra, hogy egy ember addig él, amíg emlékeznek rá. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A narciszok a remény nemzetközi jelképei. A szenvedők a segítséget és ápolást igénylő betegek reménye. Emlékeztetnek bennünket az e világtól való búcsúzás nehéz időszakában. A náci szültetés, a méltóság mezeje program arra kívánja felhívni a figyelmet, mekkora erőt és támaszt nyújt a gyógyíthatatlan betegeknek, ha van szakszerű segítsége, ha biztosan számíthat valakire, aki alapvető szenvedéseit enyhíteni tudja. Végezetül engedjék meg, hogy idézzem a nemrég Karcagon is koncertező fellépő Kowalski meg a Vega egyik dalszövegébe bújtatott gondolatát, és ajánlom mindannyiunknak, merítsünk belőle erőt vívódásaink és félelmeink leküzdéséhez. De nem csak gond vagy öröm mindig az élet. Szeresd, amennyi jár. Nem számít semmi más. Semmi más. Egy hálás szív számít. Na ez a mennyország. A narcisz a súlyos betegeket, a végstádiumban lévő daganatos betegeket gondozó szervezetek szimbóluma. A méltóság mezeje kezdeményezői azt szeretnék elérni, ha a társadalom elfogadóbban, tudatosabban viszonyulna az elmúláshoz, a rákos betegekhez, és nem tabu témaként kezelné még mindig. Egyik legfontosabb feladatunk emellett, hogy megemlékezzünk így egy évben nagyjából kétszer, a szemlélet formálás. Nagyon nagy szükség van az emberek között járva, megismerve őket, még mindig a szemlélet formálása, és főleg a tabu témák elkerülése, vagy megszüntetése, vagy nem tudom én, hogy én is fogalmazzak. A születés elmúlás örök körforgását jelképező narciszok segítenek abban, hogy a társadalom elfogadja, hogy az emberi méltóság az utolsó pillanatig megőrizhető.